Sziasztok, ez itt a Freddy megmutatja. Most nem igazán zenei témáról fog szó esni, de ugyanakkor valamilyen szinten kapcsolódik, ugyanis nagyon sokan használnak Macintosh zeneszerzéshez, és hát nem mindenkinek van pénze újabb variánsra, és ezért jellemzően régebbi készüléket vásárolnak. Na most az a helyzet, hogy itt van mögöttem ez a gépezet, ez az iMac. Ez egy 2009-es iMac, és erről a gépről már volt szó, úgy volt, hogy eladom, aztán nem adtam el. De a lényeg az, hogy van vele egy kis problémám, nevezetesen az, amit már egy korábbi videóban is megmutattam, hogy lassú. És hát mit lehet tenni akkor, hogyha új gépre már nem nagyon van pénzünk, de úgy azért valamit úgy szeretnénk vele produkálni, hogy azért működjön. És a következőt találtam ki. Ebbe a típusba még belemegy egy i7-es processzor is, ebbe most jelen pillanatban egy i5-ös van, és 2,66 GHz-es sebességgel pörög a CPU, ugyanakkor ez kevés. És hát itt van egy másik, az a doboz, ez ne tévesszem meg, ez egy teljesen másnak a doboza, de itt van benne egy olyan CPU, ami ebbe belemegy, a 870-es CPU, LG a 1156-os, azt hiszem a foglalata, és a lényeg az, hogy ezt fogom berakni majd ebbe a készülékbe, ehhez viszont szét kell szedni az eszközt. A másik probléma az, hogy borzasztó lassan bootol, és hát erre nem akartam szánni olyan iszonyat nagy összeget, és arra gondoltam, hogy oké, azért kéne tárhely, de azért nem kéne, hogy olyan drága legyen, szóval az SSD ilyen 1 terabájtosban az nekem már sok lett volna. Az ilyen 70-80 ezer környéke, és ezért úgy döntöttem, hogy ilyen átmeneti megoldásként egy úgynevezett SSHD Winchester-t fogok megrendelni, és hát ez 22 000 forintba került, és ebbe van tehát tulajdonképpen egy SSD és egy HDD Winchester egybeépítve. Ennek van előnye is, nem csak hátránya. Nem lesz olyan gyors végeredményben, mint a rendes SSD meghajtó, viszont sokkal gyorsabb lesz a mezei HDD-nél. És ami fontos, hogy ezekben az SSHD-kben a legtöbbje az ilyen 5400-al pörög, a hagyományos HDD, a lemez, a fordulatszáma ennyi, viszont ennek 7200, remélhetőleg nagyon-nagyon sokat fog gyorsítani majd a gépen. És akkor meg is mutatom nektek, be fogom bootoltatni a gépet, és akkor meglátjátok, hogy mennyi idő alatt jön létre az, hogy föláll a rendszer. Lássuk! Elsőként itt van ez a plexi vagy üvegfelület, ezt kell eltávolítani a készülékről. Ezt mágnesek tartják, tehát igazából ezt le lehet pattintani, csak nagyon vigyázni kell, mert ez eltörhet, úgyhogy akkor ezt szedjük is le. Mindkét oldalt 4-4 helyen helyezkednek el a csavarok, amelyeket ki kell csavarozni. Az egyik az itt van, a másik az itt van, itt helyezkedik el, illetve, jaj, ez a mágnes volt, van egy itt és itt. A másik oldalon az egyik az egy kicsit följebb helyezkedik el, csavar, és ezeket kell kicsavarozni, viszont ez nem hagyományos csillagcsavar húzó. Ha a kicsavarozással meg vagyunk, akkor itt a mágnes alatt érdemes egy kicsit megfeszíteni, és akkor már látszik is, hogy az LCD panel az kezd kijönni a helyéből. Azonban itt vannak kábelek, és ezeket el kell távolítani. És itt van egy rögtön, nem tudom mennyire látszik,
Itt van egy kábel, ezzel semmi extra nincsen, csak ki kell húzni, és akkor egy kicsit több terünk lesz. Itt is van egy lent, ezt meg kell próbálni kihúzni teljesen a helyéből. Ez is ment, ez is sikerült. És akkor van itt nekünk az LCD-nek a hőérzékelő csatlakoztatója. Ez itt van. Ez is könnyen ment. És akkor innentől kezdve már csak az LCD panelnak a kábelje van hátra. Ezt is könnyen ki lehet húzni innen, viszont oldalról kell megfogni, és akkor ki is jön. Tehát oldalról kell megfogni, és akkor ki fog jönni. És akkor most már nincs más dolgunk, mint kiemelni az LCD panelt. Ami már most látszik, hogy ezzel egy kicsit be vagyok szivatva, mert ilyen gumival van ide rögzítve egy HDD, ami nem ebbe való. És hát így lehet, hogy egy kicsit gondban leszek majd, amikor be akarom építeni a saját Winchesteremet, ennek annyira nem örülök. De akkor nézzük, hogy miket húztunk ki eddig. Tehát itt van az LCD-nek a hőérzékelő szenzorához vezető kábelrész, ezt innen húztuk ki, akkor szedtünk ki innen kábelt, innen és innen. Addig is, amíg kitalálom, hogy mit hogyan kéne, addig azért a vinyót azt kiszedem onnan, úgyhogy ezt innen el fogjuk távolítani sürgősen. Ez a két kábel, ami alapból egyértelmű, hogy mi akar lenni. Hát igen, ez így nagyon örömteli. Így. Ez ugyanúgy ilyen másfajta, nem csillag csavarokkal van rögzítve. De szar ezzel csavarozni, most komolyan. Oké, azt mondja, hogy ezt kellene kiszedni innen, és már megy is, működik a dolog. És működne, csak nem olyan egyszerű. Igen. Aha. Álmodik a nyomormi. Ez nem nagyon akarja úgy megadni magát, ahogy én szeretném. Jó lenne, hogy kijönnie. Ez is kijött innen. A következő lépés az a csavarozás lesz. Ezt kell lecsavarozni. Ezt kell, emögött is van egy csavar. Azt is le kell csavarozni. Akkor ezt is le kell csavarozni. Ezt is le kell csavarozni. Ezt is le kell csavarozni. Illetve itt is van egy, ezt is le kell csavarozni. Itt a csavarok azok majdhogy nem teljesen egyformák, kivéve azt, ami itt van mögött, mert ez egy hosszabb csavar, vagy egy hosszú csavar, de nem olyan hosszú, mint a többi, a menete az rövidebb, úgyhogy ezt ne felejtsük el. Illetve itt ennél a résznél ez egy kis pici csavar. És akkor lássuk, hogy mi a helyzet a kábelekkel. Itt látható, hogy ez a két kábel nem egyforma csatlakozóba megy bele, úgyhogy ezt nem tudjuk összekeverni. Itt is van egy csatlakozó, ezt is le kell majd húzni. Itt is van egy, ezt is le kell húzni. Hál' Istennek itt a színezés az látszik, tehát videóról vissza tudom nézni, hogy hogyan, mint. Itt van ez, ezt is le kell húzni. És akkor nézzük tovább. Itt is van kettő olyan csatlakozó, amit le kell húzni. Úgyhogy ez nem lesz egyszerű, ugyanis ez még csak egy része. A többi kábel az most jön.
Ezt is le kell húzni, itt ugye nincsen semmi, ezt is le kell húzni, ezt is le kell húzni, ezt is le kell húzni. Gyakorlatilag mindent le kell húzni. Még jó, hogy tudom rögzíteni, mert akkor legalább látom, hogy mi hova való. És akkor itt van még ez is, ezt is el kell tüntetni. Ezen kívül pedig itt is vannak kábelek, aminek marhára örülök, mert már 80 milliómodik kábelt kell majd lehúzogatni innen. Jó. Úgy nézem, hogy akkor ezt máshogy nem is lehet visszailleszteni, csak így, hogy látszódnak ezek a fémrészek. Itt meg fölül van a szürke, ha jól látom. Ez a csavar itt maradt, úgyhogy még ezt is ki kell csavarni. Hát elméletileg most már ki kéne, hogy jöjjön. Remélhetőleg. Ez az. Nem tudom, mintha valahol még fognál valami. Pedig valószínű, hogy nem. Hát ezt hogy fogom majd visszarakni, azt még nem tudom. Van pár kábel még, amit érdemes lesz lehúzni, vagyis hogy muszáj lesz. Ez lesz a táp egyébként, az a gyanú. Aha, igen, ez olyan, mint a hagyományos. Van egy pöcök, amit meg kell nyomni, és akkor könnyen kijön. Tehát igazából van ez, ahol az ujjam, illetve van alatta egy hosszabb, azt kell kihúzni, és ott bent van az a fekete, ahol most én nem nyúlok le, onnan húztam ki, és ezt a kábelt. Most ki szenvedtem valamennyire, de itt maradt egy kábel, úgyhogy erre figyeljünk oda. Ne úgy csináljátok, mint én, hogy itt bénáztok, hanem akkor ezt is szépen megy a helyére. Na, és akkor szuper, kiszedtük. Na hát ez volt a nagy kábel, és akkor igazából annyi, hogy ezt itt fönt meg kellett nyomni, és akkor elengedte a fogást, és akkor ezt így ki lehetett húzni. Most jön a CPU csere. Ezt a kábelt le fogjuk húzni majd. Ennek is a látható fémrész az kívülre esik. Ez a csavar honnan került ide? Sajnálatos módon itt is vannak csavarok, amiket le kell csavarozni egytől egyig.
micsoda boldogság. Ezt eltüntetjük. Így. Annyi, hogy ezek a csavarok már, mivel fönt már ki lettek tekerve, ezek igazából már nem fogtak semmit, de majd amikor visszarakjuk, akkor kell úgy megcsinálni, hogy ez fogjon. Úgyhogy ami volt plusz csavar, az igazából innen esett ki. És akkor igazság szerint már csak ez van. Ez valahogy nem stimmel a méret. Ez a Torx, ez egy kicsit nagyobb kell, hogy legyen. És ez egy kisebb méretű csavar is, mint az előzőek. Na de most már elméletileg ez le fog tudni jönni. Így is van. Ezt már el tudjuk távolítani. Na hát ezt a CPU-t ezt aránylag könnyen el fogjuk tüntetni innen. Ez az. Ez relatíve könnyen ki fog jönni, úgyhogy ezzel nem is lesz gond. Amikor a másik CPU-t majd berakjuk, be akarjuk helyezni, akkor arra figyeljünk oda, hogy nem tudom, hogy ez mennyire látszik, szerintem semennyire, de majd most megmutatom. Itt van egy háromszög jelölés, ami a többi részen nincs, és ennek így kell belekerülnie. Ahogy mondtam, a háromszög jelölés az itt van ezen a szélén, úgyhogy így fogjuk behelyezni. CPU-t, igen. Úgyhogy ez itt rendben is van. Itt van ez a csavar, ennek alá kell kerülnie. És akkor ezt visszafeszítjük a helyére. Úgy. Jó. Viszont erről el kell távolítani a pasztát, ez a fültisztító pálcika talán az egyik legjobb, és helyette lesz majd egy új. Nekem ez aránylag könnyen lejött, úgyhogy ez így jó, de hogyha nem akar olyan nagyon könnyen lejönni, akkor lehet, hogy alkalmazni kell valamilyen tisztító jellegű szert, csak hát ez részből van, úgyhogy valami olyasmit kell, ami nem fogja oldani a rezet. Valami olyan anyagot kell találni. Viszont úgy néz ki, hogy ez itt nagyon szépen letisztult, és elég volt hozzá a fültisztító. Na hát akkor használjuk ezt a bizonyos pasztát. Nem kell sokat tenni rá egyébként. Az a gond, hogyha túl sokat rakunk, akkor szerte szétfolyik. Az sem olyan nyerő dolog. Úgyhogy szerintem lehet, hogy még sokat is raktam most. Na és akkor most jön az a része, amikor visszarakjuk ezt az egészet a helyére. Szóval ezt úgy tudjuk megoldani, hogy ezt így leszorítjuk rá, megfordítjuk.
hát nem igazán vagyunk jó helyzetben, mert hogy ennek jól is kéne állnia, ami nem olyan egyszerű, viszont most már vissza tudjuk csavarni. Fejet cserélünk, hogy egyel kisebbet rakunk be. Alul ezt a rugós nagy darab csavarokat, azokat visszanyomjuk valamennyire. És akkor ezeket be tudjuk csavarozni. Ez az. És akkor elméletileg ezzel a részével meg is volnánk. Be is pattant a helyére. No, hát eljutottunk arra a szakaszra, amikor vissza kell tenni az alaplapot. Úgyhogy vissza is tesszük az alaplapot, csak az a nagy kérdés, hogy hogyan. De szerintem menni fog. Na hát akkor első körben próbáljuk visszahelyezni őket. Oda, hova valók. Vissza kéne dugni a tápkábelt. Ez a kettő van még, és ezt is visszatesszük a helyére, visszaszenvedjük valahogy. Na hát ne szenvedjek már ennyire. Ez megvan. Ez is itt van. Nagyon jó. Akkor elméletileg most már lassan be kell tudnia helyezkedni, be is ment. És akkor jöhet a kábelezés, hogy mi hol volt, merre volt. Nagyjából a kábelek azok megpróbálnak ugyanúgy beállni, ahogy voltak. Tehát ezzel olyan extra nagyon nagy probléma nem lesz. Na hát szóval én közben ezt visszanéztem, és arra jutottam, hogy ennek ide kell mennie úgy, hogy a fekete legyen alul. Ami az én esetemben nem lesz könnyű, de könnyű volt. Következő lépés. Azt is behelyeztük, nagyon jó. Akkor a
most jöhet ő. Ő is bent van. Szuper. Ezeket beraktuk. És akkor már csak neki kell visszatérnie a helyére. Ez is megtörtént. Úgyhogy ez a szekció az megvan. És még mindig nem, mert ezt a kábelt még nem raktam vissza a helyére. Kicsit eltűnt hátul. De most bement a helyére. Úgyhogy jó. Ezt rá kellett nyomni, és azért kell leragasztani, hogy ne tudjon lejönni. Úgyhogy akkor ezt meg kell ragasztani. Ez a kis pici, ez megy ide. Úgyhogy ez ott volt, most már be van pattanva a helyére. Na hát bedugtam, visszadugtam a helyére mindegyiket, és akkor ez úgy néz ki, hogy mindegyiknek megvan a maga tökéletes helye. Itt pedig ez úgy néz ki, hogy ezt ide kell bedugni. Ez az. Ezt pedig ide. És akkor elméletileg minden kábel bent van a helyén. Nem kell nagyon megszorítani. Most tehát eljött az idő, hogy berakjuk a Winchestert, és ezt így kell beilleszteni, illetve itt van ez a tartó szerkezet, és hát ugye a kicsi Winchester volt benne, és az csak úgy egy gumi foglalattal volt oda, vagy egy gumival volt oda fogatva. Nekem keresnem kellett egy csavart, amit ezt ide be tudom csavarni a régi csavarjaim közül. Mindjárt be is csavarjuk. Szóval eléggé instabilnak tűnik ez a dolog így, úgyhogy ezzel valamit csinálni kell. Ezt a gumit megpróbálom kiszedni innen. Jelen pillanatban ez tűnik az egyetlen értelmes opciónak. Visszatenni, hogy hol, azt nem tudom, szerintem már sehogy. Hát egy fél megoldást találtam. Ilyen csavart fogok be csavarozni a Winchesternek az alsó felébe, és ehhez be tud menni most már ebbe a lyukba. Úgyhogy így fogja tartani magát. Na és akkor itt jutottunk el egy fontos részhez, ugyanis ezek a 2009-es iMac-ek olyanok, hogy a hőérzékelő szenzor, ez benne van a Winchesterben, speciális vinyó kell hozzá, viszont ez nem olyan vinyó, tehát ennek nincs olyan csatlakozása, amivel én ezt be tudnám kötni ide a Winchesternek a hőmérséklet érzékelő szenzorát be tudnám kötni, úgyhogy ez egy annyiból fontos folyamat, hogy ha ez nincs bekötve, akkor gyakorlatilag ezek a hűtőventilátorok pörögnek, mint az állat, és ezt ezzel az eszközzel tudjuk kiküszöbölni. Ez ugyanis
Megmutatom közelről, vagy legalábbis megpróbálom megmutatni közelről. Ez ugyanis egy szenzor, amit ide rá fogunk ragasztani majd, és akkor nézzük is. Annyi történik, hogy ugye ez kerülne normális esetben ide. Ajajaj. Ez az. Ezt azért nyugodtan ide tehetjük. Viszont ez kerülne a Winchesterbe, de most nem így fog történni, hanem ezt fogjuk rácsatlakoztatni, ezt a kis eszközt. Így. Ez meg is történt. Ezt valahogy ide be szenvedjük. Sajnos be kell gyűrni, nincs mese. Erre csak ez a módszer van, és akkor igazából az történik, hogy ez fog ide kerülni. Nagyon jó. Ezt ide fogjuk ragasztani, ez pedig ide kerül a HDD csatlakozáshoz. Leszedjük róla a papírt, már van rajta egy kis papírocska. Ezt leszedjük, és akkor ráhelyezzük. Ez az. Szuper. Ennyi volt, és akkor mehet vissza az LCD panel. Ja, nem igaz. Még vissza kell rakni ezt is. Ugye ennek így kell állnia, és így kifele. Hát eljött a pillanat, hogy visszategyük az LCD-t a helyére. Remélhetőleg összejön elsőre. Nagyon örülnék neki. Visszarakjuk szépen a kábeleket a helyére. Ez az LCD panelnek a hűtőszenzora. Elméletileg annak az a kábele. Ez egy vékony helyen illeszkedik össze. Ezt úgy kell bele nyomni, már csak ez a kis vacak van itt hátra. Talán ez lesz a legnehezebb. És talán helyben vagyunk. Most már csak be kéne csavarozni a helyére a csavarokat. Működik. Nézzük is. Ez még egy hosszabb rendszerindításnak számít. Igazság szerint, ha most kikapcsolom és újraindítom, akkor gyorsabban be fog tölteni. Meg is mutatom. És ennyi. És ez egyre gyorsabb lesz, ugyanis a beépített SSHD meghajtó azt szerint szortírozza az adatokat, hogy mi kerüljön az SSD-re és mi kerüljön a HDD-re, hogy mi az, amit egyre és egyre gyakrabban töltünk be a rendszerbe. És hát ez jelen esetben maga az oprendszer. Ezért tud ennyivel gyorsabban beindulni, sőt, hogyha még egyszer megállítanám, akkor még ennél is gyorsabb lenne. Tehát igazából itt jelentkezik az előny abban, hogy nem egy sima HDD van a rendszerben, hanem egy SSHD. És relatíve olcsóbb mindenképpen, mint egy SSD meghajtó, úgyhogy ebből a szempontból már tényleg jó paszban vagyunk, viszont annyi, hogy ez most nem a Snow Leopard, meg
nem is a Sierra, mert az volt az előző verzión a gépen, hanem ez az El Capitan, és azt lehet mondani, hogy ez még azért egy eléggé gyors rendszer, de én szerintem egy ilyen régi típusú gépnél a Sierra-ra vagy a High Sierra-ra átváltani annyira már nem érdemes, még akkor sem, hogyha mondjuk belerakunk 8 GB-ot, ebben most 4 van. Úgyhogy szerintem így maradjunk ezen a környéken, egy operációs rendszer terén, az ilyen régi 2009-2010-es gépek esetén. Viszont a gyorsulás az nem csak itt a bútoláskor érhető tetten, hanem rendszer szinten is. Ennek a gépnek a korábbi verzióját egyszer már teszteltem és összehasonlítottam egy 2013-as vagy 2014-es i3 processzoros géppel, az is az enyém volt ugye, és összehasonlítottam a sebességet. A lényeg az, hogy ezt most elismételtem itt, úgyhogy annyi történt, hogy a Studio One-t én ugye beindítottam, és egyetlen egy audiósávra rátettem egy tucatszor egy combos plugint, ami eléggé zabálja a rendszert, és hát az akkori tesztben nagyon-nagyon elvérzett a rendszer. Tehát azt hiszem, hogy 7 vagy 8 ilyen plugin tudtam én berakni az adott sávra, még itt ebből a pluginból ide én most be tudtam tenni 22-t, azt hiszem, de megszámolom. 23, hát jó, igen. Ebben a helyzetben érte el a CPU a maximumát. Ha jól emlékszem, akkor abban a tesztben az i3-as gépem az 21-22 darab ilyen plugin tudott akkor lekezelni, ami már akkor is jó volt, mert az egy gyors gép volt. Úgyhogy nagyon brutális lett a gyorsulás, és igazából én nem vártam volna ennyit, hogy egy i5-ös 266-os processzor után, hogyha berakok egy i7-est, ami 2,96 GHz-szel pörög, hogy ekkora különbség jön ki. Tehát kijön egy ekkora különbség, ami azt jelenti, hogy igencsak használható lett ez a gépezet. Tehát ha valaki netán nem akar azzal vacakolni, hogy most akkor eladja a gépét, és akkor ezt nagy nehezen szerezzen egy másikat, egy jobbat, akkor ez is egy opció lehet. Relatíve kevés pénzből igen látványos javulást érhetünk el. Viszont én azt azért már nem javasolnám senkinek, hogy csak azért most vegyen egy ilyen gépet, mert azért a pénzért, hogyha még rádob egy 50-60 ezer forintot, akkor kap egy 2012-es 27 szolos iMac-et, ami akár i7-es is lehet, és azzal meg már jobban jár, hiszen ott 3 év van a processzor gyártása között. Azért az eléggé jelentős. Ez így nagyon egy kis erős combos gép lett, ennyi a dolog lényege, illetve az, amit nem mondtam el, hogy mennyi időm ment el erre az egész sztorira. Ennek a készüléknek a szétszedése az 5,5 órámba került, úgyhogy elég lazára vettem a dolgot, kimentem cigizni, kerestem csavart, megfelelő csavarhúzó szettet megtalálom, ezek mind időt vettek igénybe. A másik, hogy nekem is segítséget kellett igénybe venni az internetről, hogy biztosan tudjam, hogy mit, hogyan kell szétszedni, úgyhogy ez elvitt egy kis időt. Viszont ha valaki nem parázik rá, meg csak ezzel foglalkozik, ott van a keze alatt minden, akkor egy olyan 2-3 óra alatt ez megoldható. Aki pedig világ életében ilyeneket szedett szét, az szerintem 1-1,5 óra alatt ezt meg tudja csinálni, úgyhogy ez ennyi időt vesz igénybe. Amire nagyon figyeljetek, és ez nálam nincsen, az, hogy ezt a plexilapot agymódban ne úgy vegyétek le, ahogy én vettem le a videóban, hanem van egy ilyen gumi tappancs, ami ide vákuummal rászorul a lapra, és akkor azzal lehet leszedni igazából a mágnesekről ezt az előlapot, mert tényleg nagyon törékeny. Tehát, hogyha ezt megtöritek véletlenül, akkor az -20 000. Úgyhogy erre figyeljetek oda, de én azt mondom, hogy
Annak, aki mondjuk csak a CPU-t akarja kicserélni, mert a Winchesterével minden rendben van, a hőszenzor is tökéletesen működik benne, annak mondjuk ez simán megéri. Úgyhogy igazából ennyi a dolognak a lényege. Ti döntitek el, hogy akartok-e ezzel foglalkozni, szenvedtek-e vele vagy nem, vagy elviszitek egy szervizbe, és akkor gyakorlatilag ennyi. Tehát ezt ti döntsétek el. Én azért örülök neki, hogy ez így ilyen látványosan begyorsult. Sziasztok!